betévedtünk Szlovéniába. Tehát az se baj, igazándiból. Nem probléma. A kérdésem az inkább az lenne hozzátok, hogy ti hogy szerettek inkább motorozni? Tehát, hogy így együtt, társasággal, több motor, stb. Vagy inkább egyedül, utassal, utas nélkül? Mondjátok el nekem, mert nagyon kíváncsi vagyok, mert erről nagyon-nagyon megosztóak a vélemények. Mindegyetek megvan szerintem az előnye és a hátránya is. Ott meg egy cuki kisfiú integetett. Kíváncsi vagyok, hogy ti hogy szoktatok. Mit preferáltok jobban? Ott vannak az első hegyek. Na srácok, megérkeztünk a Börtitóhoz. Egy kis érdekesség. Ott van fönt a piramiden kőgel, oda föl lehet menni, ez egy nagyon jó kilátó. És lefele nem muszáj lépcsőzni, hanem van belül egy csúszda, ami le lehet csúszni. Nagyon durva. Na, hát ez klasszikus Börtitó környéki városok, amúgy nem is tudom most. Talán Klagenfurtban vagyunk talán. Ez most egy ilyen jó tipp tőlem, de... Tehát a Klagenfurtban vagyunk. Nekem ezek a Börtitó és környéki városok ezek nagyon tetszenek, amúgy nagyon jó pofa szerintem. És valami lesz, mert hogy tele van tűzoltóautóval, mit tudom én, úgyhogy valami helyi rendezvény. Na oda lent meg volt légmár, meg stb. Gyerekeknek. Kicsit bedugult az orrom, srácok, úgyhogy eléggé orrhangom van, sorry. De borcosan néz ki ez az MT-09, a szürke. Igazándiból, amiről egy kicsit elfelejtettünk nekem mesélni amúgy a kempingnél. Illetve nem elfelejtettünk mesélni, mondom a frankot. Nem volt bekapcsolva a Bibinél a mikrofon, úgyhogy valószínűleg nem sokat hallhattatok volna belőle. Ami nem más, mint az a bolt, ahol tegnap este vettünk némi üdítőt még magunknak. És ez egy kis bolt volt tulajdonképpen. Aztán innétől kezdve a Vivi jobban meséli, mert ő volt bent, én már be sem mentem szinte. Igen, egy ilyen icike-picike boltot kell elképzelni, mert konkrétan a két oldalában volt egy-egy polc sor, meg hűtő, és ezáltal elég feltűnő volt, hogy bemész, és nincs eladó, nincs pénztáros. És akkor utána egy kicsit körülnéztem, és akkor láttam, hogy van egy ilyen pici persely, amiben így bele tudod tenni a pénzt, van füzettól, ugye föl tudod írni, hogy mi az, amit vettél, ugye ott össze tudod adni fejben is akár, vagy volt számológép, és mellette meg volt egy pici ilyen pénzkazetta. Az, igen. És akkor abból ugye a visszajárót meg ki tudtad magadnak venni, úgyhogy... Hát ilyen becsület jellegen működött, hát de hogy igen, volt kamera. Igen, ki volt írva, hogy mosolyog, vesz a kamera több helyre és a többi. De hogy ez egy teljes értékű kisbolt volt, pár négyzetméter csak, de hogy péksütitől... Pékárutól kezdve sonkáig, tojássaláta a hűtőbe, üdítők, gyorslevesek, tényleg minden volt. Igen, annyi ugye, hogy dohányterméket és alkoholos terméket nem lehetett vásárolni bent, egyértelmű, mert nem tudod, hogy igazolni, hogy 18 elmúltál, viszont az ajtóban meg volt kint egy automata, amiben csak sörök voltak, egy-két rövid ital volt talán. Igen, meg cigi. Már, hát ő itt meggondolta magát, hogy akkor ő mégis elenged mindenkit. Az igen. Komoly. Úgyhogy meg cigaretta is volt a doboz az automatában, és akkor ott lehetett kártyával fizetni és kivenni, viszont a magyar bankkártyákkal, sőt a Revolut kártyával sem volt hajlandó elfogadni, hogy te elmúltál 18, tehát hogy csak az osztrák vagy német bankkártyát fogadta el. Úgyhogy ja, de tök durva volt. Szerintetek amúgy ez működhetne Magyarországon most őszintén? Hogy van egy ilyen 0-24 nyitva tartó bolt, ami becsületjellegű, vagy értitek, tehát, hogy durva, nem?
Na mindegy. Na most az a helyzet, hogy nem megyünk le a tóhoz végül, most akkor voltunk az előbb, nem megyünk le a tóhoz, hanem megyünk tovább, úgyhogy lesz valami hágó, amit meg fogunk nézni. Ha belefér, van még egy tó, aminek nem tudom most a nevét, de majd megnézem, amit meg fogunk nézni, illetve majd Serpentin út, és akkor jön a második éjszakánk, ami szintúgy egy kemping még itt Ausztriában. Hát gyertek és tartsatok velünk, kalandunk útján, során. Elég szép kis városkába értünk be. Imádom, hogy színesek a házak. Igen. Jó pofa kis hangulatos. Igen. Balra megyünk. Igen, mert Ott a Gyuszinak a Dacia Bixtere kiállítva. Nem mondta, hogy ide is jönnek. Szia, Gyuszi! Na, itt kis piros lámpánál összegyűltünk. Beértek minket a útszélén álltak, érted? A parkolóban álltak. Igen, ők akkor öltözködtek. Na hát ez volt. Bokod, vagy nem bokod, mi az hajnahéreg. Ja. Csak beszűkült a vége, ezt nem is számított rá az ember, de hát nekünk mindegy, mi magyarok vagyunk, mi tudjuk milyen. Neki meg BMW-je van. Igen. Az a gond, hogy a barátaidat itt hagytad, tesó. Tehát, hogy... Igen. Vagy lehet, hogy nem is voltak együtt, csak... Na, gyertek. Gyere. Előre engedünk mindenkit, mert mi nem sietünk, srácok. Hozzájuk képest azért fel is vagyunk pakolva, sokkal Persze. jobban. Meg hosszú út áll még előttünk. És egybe szeretünk hazaérni. Kiszúrtunk egy egész jó megállóhelyet, úgyhogy ott meg fogunk átsorgózni, és gondoltam, hogy meg is mutatom akkor már nektek. Vissza kell menni, mert jó elmentünk mellette. Túl hirtelen jött. Egyszer csak ott volt. Igen. És ott van egy rohadt nagy szék, 2 lábbal. Mármint 4 lábbal mondom, hogy na mindenben értitek. Mi az 4 lábon asztal, de nem szék? Hát itt... Na, itt nem megyünk akkor. Dehogy nem. Ez az Ricsi. Vagy legyél motoros. Nem, amúgy van meg szaggatott. Ott a szaggatott. De hát Persze. ugye a záróvonal az inkább hosszú, mint sem magas. Ez meg valami KLE. Ez az új Kawasaki KLE 500. Baszki! Nem is láttam még ilyet. Hát, hogy láttam volna. Hát új. Jó. Víz. Vigyázz a kábelre. Jaj, viszem a izét. Ki vagy kötve. Igen, ki vagyok kötve, srácok. Csak nekem nem a légzsákom, és azt durram szét. Csak Vivinek a telefonját, és itt van a hasitasiban. Ott van Jimmy. Igen.
Na, tehát, hogy Grizzly. ezt mondtam, látjátok? Nem merek belőle lenni, mert még a végén. Hogy itt van egy szék, Így 2 láb. és Jézusom! van 2 lába. Anyás. Ez egy sárkány. Ez sárkánynak a 2 lába. Trebezingben egy igazán különös látványosság fogad minket. Egy közel 6 méter magas, hatalmas sárkánylábokon álló szék, amely a helyi Drachenmeile, vagyis sárkánymérföld történetéhez kapcsolódik. A legenda szerint a sárkányszurdokban élt egy kis sárkány, aki hatalmas lábakkal született. Bármerre járt, folyton megbotlott, letaposott és tönkretett mindent maga körül. Egy nap, miközben a szerelméhez tartott, véletlenül sziklaomlást indított el, amely maga alá temette a sárkánylányt és annak családját. Hogy jóvá tegye, amit okozott, és megszabaduljon hatalmas lábaitól, 3 nehéz feladatot kellett teljesítenie. Útja során megismeri a nap, a szél és az élet titkait. Megtanulja, hogyan bánjon jobban a természet erőforrásaival. Ahogy teljesíti a feladatokat, óriási lábai végül egyre kisebbek lesznek. A történet pedig valójában rólunk szól, a sárkány hatalmas lábai az ökológiai lábnyomunkat jelképezik, és arra emlékeztetnek, hogy rajtunk múlik, mekkora nyomot hagyunk magunk után a világban. Most meg haladunk tovább. Néztünk radart, időjárás radart. Hát necces, hogy el fogunk ázni, van rá szansz. Kicsit mozog előttünk talán ezek az esőfelhők, tehát látjátok, hogy most is tulajdonképpen azért úgy szép lassan csak becsúszunk alá. Mindegy, hát hogyha leesik az eső, akkor megállunk, lepattanunk, belebújjuk a gumibugyiba. Mindenre van megoldás. Ja, persze. Hihetetlen ez a látvány. Amúgy az a durva, hogy tehát nekünk ez hihetetlen, ők meg ugye itt élnek, és akkor nekem ez tök normális. Tehát mi meg azt nézi, hogy azt a rohadt itt lakni, Igen, itt igen. élni, úristen. Tehát ugye ez a világ minden pontján így van szerintem, de hogy így mennyire durva már. Neki meg ez egy átlag vasárnap. Igen, hát ez olyan, mint kicsit hazánkban az, hogy lemész a Balatonra, és így milyen jó lenne a Balatonnál egy kis vityilló. Ő Igen. meg áll, és így, az a Balaton, tehát hogy víz. Igen, neki meg ezt látta újszülött kora óta, más meg. Nagyon jó. Na mindegy, kis szösszenet. Sübergbe érkeztünk. És nem csak azért tudom, hogy ide jöttünk, mert hogy a GPS-en látom, hogy ott van a pont leszúrva, hanem mert most beugrott a helynek a neve. Aha. És nem annyira van hideg. Egy spotok 15,5 fok. Csoda. Amúgy igen, rendes fázom. Hát fölmentünk.
Esett, beöltöztünk, elindulunk lefele. Ez most a téma, meg a fürödt téma. Ha. A következő megállónál azért csak rá kéne mérni a Ricsinek a hátsó gúljára. Azért mondom, hogy nem tetszik az nekem. Kicsit tűnik csak lapinak, nem nagyon, csak egy kicsit. És most van benne két csík is, jobb meg a bal oldalán. Látod? Aha. Na srácok, mi meg ide értünk a Millstatter tóhoz. Nem jó volt a nevét. És újra bedugult az orrom. Hát ez csodálatos. Nem tudom, hogy mi történik, lejövünk a hegyekből és bedugul az orrod. Millstadtba érkeztünk közben. Ezek jól néz ki, hogy ott kint van a vizena. Igen. És jó az Amúgy étterem. ez elég menőn néz ki a hely. Hol vagyunk? Még elfelejtettem megint. Millstatt. Megálltunk most itt egy picit. Na ez az, ami előbb mindjárt megmutatom a srácot nektek. Jaj, várjál. Pillanatra megállunk. Tehát, hogy La Víz. Hát remélem a szélzaj az nem lesz annyira problémás, srácok. De hogy La Víz, és ott van kint az étteremnek a kiülős része, a vizen van konkrétan. Millstatt. Hát akkor Vivi nyert. Mert egy nőnek mindig igaza van. Ez így van. Már nem vagyunk amúgy messze a mai napi kempingünktől. Csak szerintem fotózkodok, de mondja nyugodtan. Úgyhogy ja, Vivi meg közben nyomja a fotót. Mondjuk Vivit hallani fogjátok, de közben oda baktatok. Oda nézzetek. Eljönnek a magyarok otthonról. Mi velünk is minden rendben. Szénsavas kávét ittál már? Na hát most itt vagyunk. Az baj. Millstatt vagyunk. Millstatt. Ez a izék kávéfőző. Mi ez? Autin kávéfőző. A magyarok így járnak. Hogy igen, azt meg jól látjátok. Szénsavas víz, szénsavas kávé, oh yeah. Csak hogy egyszerű legyen. Szénsavas a víz? Szénsavas a víz. Az finom lesz. Úgyhogy Ilyen igazán felpesdítő kávé lesz. na mindegy, úgyhogy most ja. Coffee time, aztán megyünk tovább. Ott meg mögöttünk amúgy ott bazin nagy hegyek vannak, meg minden. Úgyhogy megúsztuk az elázást is. Úgyhogy most már levetkőztünk megint sima motoros ruhában. Na, srácok, az volt, csak elkapott minket az eső a tónál. És az is ránk várott szembe És ami valószínűleg. itt előttünk van, az nem a kamera homályossága, várjátok, meg is törlöm a lencsét. Az nem a kamera homályossága, tehát hogy érdekes lesz. Na minden, megyünk kemping irányába, aztán majd meglátjuk, mi lesz ebből.
srácok, mikor megyünk szerpentinezni? Na mikor? Hát amikor jól esik. Már bezzeg most jól esik? Teljes mértékében fogalmam sincs, hogy hol vagyunk, hova megyünk. 17 fok van már csak. De ez egyre izgalmasabb. Megjöttünk. Király. Remélem, hogy látok valamit ebből, srácok, mert hogy még mindig esik az eső. Úgyhogy itt voltunk fönt a kempingnél, amúgy tényleg baró helyen lett volna. Nagyon szép lett volna az egész, mármint egy nagyon szép. De most nehogy azt higgyétek, hogy papírkutyák vagyunk, tehát hogy most nem fogunk itt kempingezni, de nem azért, hogy papírkutyák vagyunk, és akkor most elmentünk kempingezni, aztán kicsi eső után, csak az a baj, hogy esőben nem tudsz sátrat állítani, meg nem akarsz, tehát hogy ilyenkor mi mindig megadjuk a lehetőséget magunknak, hogy Ha eső előtt föl tudtuk volna állítani a sátrat, amúgy akkor nem akkor semmi érdekelne. bajom nem nincsen. Csak esőben most esőruhába sátrat állítani, szétázik tényleg mindenet, de tényleg. Úgyhogy most, tehát hogy most tényleg nehogy azt higgyétek, hogy most egy kicsi eső, és nem egy kicsi eső, mert másfél órája esik az eső folyamatosan. És még egy órát legalább jósul. Igen, és a Windy szerint még legalább 1 óra alsó hangon. Na mindegy, úgyhogy nem messze innen, egy ilyen 45 kilométerre lőttünk egy szállást a Bookingon. És most afelé tartunk nagy erőkkel. Tehát én vagyok az utolsó vízhajlító. Ha jó a kedved, üsd a tenyered. Hülyeső. Na. Megvan a szállás. Oh yeah. Van egy kis, mutatom akkor, van itt egy ilyen kis előszoba, van egy ilyen egyszerű fürdőszoba, sima zuhanyzóval, mini tévé, kicsi asztal, kicsi kanapé, kicsi szék, nagy ágy, és ami a legfontosabb, hogy van teraszunk is. Gyönyörű kilátással, ez remélem így nyílik és nem szakad rám. Nézd, már valaki itt hagyott egy pár alpánysztár köztük, de jó fej! Ezt nézzétek, srácok! Konkrétan egyik pillanatra a másikra jött le hozzánk ide a felhő. Jó, hát ezt tudom, hogy csomó mindenkinek nem egy nagy kúszt. Viszont mellette bazi jól néz ki. Figyelj, hogy szembe megvilágítja a nap a helyzet. Látom a kékeget, azért az nem semmi. Az összes felhő lejött. Elmondanád kérlek, hogy mit csinálsz? Belegítem a kesztyűnek, mert mivel mint az F1-es pilótáknak nekem is szükségem van, hogy komfortosabb legyen. Ez még csak a kezdet. Az igazi kalandok ezután jönnek. Tarts velünk a következő részekben is. Iratkozz fel, nyomd meg a kis csengőt, hogy ne maradj le az újabb részekről. Ne felejtsd el lájkolni a videót, kövess minket Instagramon és Facebookon a további tartalmakért.
Minden elérhetőséget megtaláltok a leírásban. Találkozunk a következő részben, addig is, sziasztok!